Nem jött az este, haza a kecske. Hiába várta, hiába leste szegény gazdája. Nem jött a reste. Erre a gazda dolgát otthagyta, és vesszőtnyesve kósza kecskéjét keresni kezdte. Ide belesve, oda belesve, itt is kereste, ott is kereste, de csak nem találta. Kiment a határba. Fekete volt az este. Fekete volt a kecske. Mindent, de mindent feketére feste a csillagtalan este. Ha ott lett volna, se találja. Borúszállott a gazdára. Bizonyára kóborordas, éhes farkas lehetett veszte, s drága kecskéjét sajnálni kezdte. Drága kecske, jó kicsi kecske, volt tejecske, nincs tejecske, mennyit adott reggel este, s gazdáját is hogy szerette. Így kesergett hazáig a kecske nélkül maradt gazda. De egyszerre furcsa neszre lett figyelmes. Közelebb lépett a kerthez. S hát a halvány akkor kelő holdvilágán látja, hogy a drága kecske fényes teste ágaskodik az ágakig. Egész este a gazda oltványait nyeste. Megállj, kecske! Így a gazda. Egyik szarvát megrakatta, s a vesszővel, melyet nyesett, kecskéjének neki esett. S nyeste, és a kecske sírt, mekegett egész este.